Sikerült, úgy néz ki, valamibe beleakadni. Nem sok közöm van hozzá. Kicsit olyan harcsásan viselkedik, de nagyon belement nagyon-nagyon belement túloldalt a kőbe. Na mi lesz? Nem is nagyon bírom felhúzni egyelőre. A sodorvonalba kezdtem el horgászni itt a körösön. Ide jó halat akasztottam. Most meg megy ki balra. Hát helyünk az van. Harcsásan viselkedik, de lehet még külsős is, bár nagyon furán pumpál. Nagyon-nagyon messze van. És tényleg a túloldalon van még, ha egy pumpálásból egy harcsát mondasz. Vagy harcsa, vagy valami brutál busa, de nagyon furán pumpál. És túloldalról, hát nem én irányítok. Felraktam egy swimming grabot, és bizony húzok egy kicsit a féken. A swimming grabbal kezdtem el húzni. De pumpál! A swimming grabbal kezdtem el húzni tényleg a sodrásban, egy Silurus Pro fejjel. Bólogat szépen, nem nagyon akar feljönni, így ezért voksolok ilyen harcsára. Csak bólogat relatíve egy helybe, és inkább lefeküdni akar, mint felém jönni. Csak jó lenne, hogyha egy kicsit a sodrásból ki tudnám szedni felém. Hát húzunk még a féken. Egy PL8-as Seaguar fluorocarbon. Ami fent van, ezzel a Demon zsinórral, az meg PL08. És a grabot valami lekapta. Ezt a sárga színű grabot. Na most tudtam húzni egy kicsit. De nem nagyon akar felém jönni a hal. Húztam Basscraft bot. És bizony ez nagyon beleállt a sodrásba. Hát nem tudom a felvételből mennyi látszik, de valami baromi jó halat akasztottam. Szépen pumpál bele a botba. Hát még bármi lehet, de én inkább harcsát mondanék. Hú, de milyeneket pumpál bele. Nem sok közem van hozzá. Hát húzunk még a féken. Beszakadtam egy párszor, és tényleg itt a beszakadások után mondom, akkor próbáljuk meg, miért ne. Nagyobb csalival. Mi lesz ez? Na most tudtam húzni egy kicsit. Remélem jól akadt.
És akkor megpróbálom túloldalról bepumpálni itt a halat. Na most meg megy balra. Megint kéri a zsinort. Így. Na mi lett ez? Hát a harcsa akkor brutál harcsa. Vagyis hát brutál, de jó harcsa lesz. Na, most jött egy kicsit. Most tudom egy kicsit én húzni. Jó, elment. Vagy elszakadt a fluorokarban, vagy a kötés, vagy a zsinór a kőben. Hát akkor a zsinór a kőben. A zsinór a kőben elszakadt. Hát újra kötünk és megpróbáljuk. Ez szerintem bőven 20 pluszos harcsa volt. Hát ez a kőben elszakadt. Hú. Hát vannak szavak, amiket most nem akarok mondani. Hát sziasztok! Ismét innen a Körös partjáról, és zúg mögöttem a Körös elég erőteljesen. Piszok nehéz nap itt a mai. Elég nagy szél és idei évben egy új vízállás fogadott itt, mert brutálisan zúg itt a Ladányi csatorna. De ismét Körös volt itt a mai nap. A mai nap porondján és a mai nap kipécézett, pergetett napján egy Mustard Bushcraft-tal próbálkoztam finom pecával is, de most valahogy a süllők nem voltak étvágyuknál. Kapásaim voltak bár, de nagyon sokféle csalit kipróbáltam, és nem jött meg ez az átütő úgymond kapás, és akkor mondom utcu neki, hogyha ilyen ténylegesen eléggé beállt idő van, akkor mondom rakjuk fel a grabot, és még eléggé erős fluorokarbonom is volt, mutatom azt is. Kamera lett, ugye most már PL8-nál járok, mert a PL3 itt a kövek miatt ugye elszakad, és talán az 5. dobásra hát megjött az átütés, és akkor átütés volt, hogy a felvételen látszani fog, hogy mekkora volt itt ez az átütés, és a vége sajnos lett, de egy igazán nagy élményt adott itt a Körös, mert a fárasztás meg tényleg ameddig meg volt a hal, addig egy brutál élmény volt. Tényleg 5. dobásra adta meg itt ezt a kapást, itt ez a Körös. Rapszodikus ez a víz, és még nagyon ki kell ismerni, de tényleg brutál élményeket kecsegtet, szóval még tanulni kell ezt a vizet, de egy újabb élmény a süllők után meg volt a mai napon. Nézzétek meg, hogy mi lett a vége. Egy élményűs fárasztás után, hogy lett egy kis sajnos a végén, de jöjjenek a részletek. Legközelebb erősebb botot fogok hozni. A kövi pecán ugye, ahogy mondtam is itt a fárasztás végeztével, hogy erősebb bot kell. A fluorokarbon rendben volt, viszont hát az UL és a medium light bot mellett fogok berakni most már egy heavy pecát is, mert tényleg ez egy kiismerhetetlen víz, és hát ha ilyen bónuszhalakat tartogat, akkor biza ide más pecával is készülni kell. Nagyon érdekes folyó ez, ugye a Tisza után, de látjátok, brutál gyönyörű, meg jó nagy halak vannak benne. Hát legközelebb erősítek, mert most már a nap végén járunk, ez van. Kövi alkalommal is most már a grab kapocsba fog kerülni. Na kövire megfogjuk azt a bajszit.
Az élmény megvolt itt a Köröstől, Kövire meg lesz fotó is róla. Na, sziasztok! Itt az erősebb bot. Annyira megpróbálom nem engedni a kövek közé. Ez nem akkor hal, mint az előző. Nem tudom, hogy mi lesz. Ez egy heavy, de ez nem akkora hal, mint az előző. A rávágás az jó volt itt is, de ez közel se akkora. Szerintem szintén hari. Szerencsé, hogy volt itt a kocsiba. És ott a tettes. Hát az előző nagyon nem ekkora volt, de ez is gyönyörű. Ott a harcsa. Hú, de gyönyörű. De szép. Szerintem ez is 10 kilót üti. De örülök neki. Na. Hát az ajándék megvan itt a Köröstől. Oda nézzetek! Hát az előző, az ennek, én azt mondom, hogy legalább az 5-szöröse volt, de legalább, én azt mondom, hogy legalább. Ezt a mindenit neki. Hogy veszlek ki? Hú, de szép vagy. Ezt a mindenit neki. És amit mutattam, a Grab, ez bizony teszi a dolgot. És szerintem ott van még a szájában. Na, az előző harcsa, amit ütöttem, hát bizony ennek az öreg apja volt, mert azért itt kicsit más téma volt. Ezt azért már tudtam is irányítani. Hú, gyönyörűen nyálkás a flurakarbon. Hú, de hogy vegyelek ki? Azért nem harcsára rendezkedtem be a mai napon, de megpróbáljuk. De gyönyörű. De örülök. Ezt a mindenit neki. Hú, de gyönyörű vagy. Hú, hát ez a körös. Nagyon jól lett a pittyán akadt. A szája széle pitty. Mindig ez a legjobb akadás, ha harcsáról van szó. Hú, hát nem erre rendezkedtem be. El ne törjön a bot, közben itt a nagy... Hát nagyon nem harcsára rendezkedtem be. Na, meg valahogy mindjárt megfogom kantára. De lehet, hogy még nem adta ő föl magát. Hú, de gyönyörű vagy. Nem. Még megyünk egy karikát. Mert a tiszai harcsázás elmaradt, de lett belőle körösi. Na, az előző, én mondom, hogy legalább 3-szorosa volt ennek, de ez is üti szerintem a 10 kilót. Na, próbáljuk meg újra. Hú, de gyönyörű vagy. Se kesztyűm, se semmi harcsás mókám nincsen. De valahogy megpróbálom kivenni. Itt a legnagyobb baj inkább az, hogy kesztyű nincs nálam.
Aha. Ő még nem akarja. Mondom, az egészben a legnagyobb baj tényleg a kesztyűnek a hiánya. Szák az bizony van nálam, de ő nem az a szákos példány. Hát egy ilyen 15. Szerintem ilyen 15 környéki jószágról van itt szó. Hú, de jó kapása volt neki. Na? Nehéz még egyet? Hát a parti harcsázásnak ugye ez a legrosszabb velejárója. Na gyere ide! Na, talán most. Lehet, hogy megy még egyet. Csónakkal azért könnyed játék lenne. És tudom, hogy kéne. Aha, még nem. Ugye a csónakban ilyenkor szoktuk megpaskolni. Partról nem nagyon lehet itt paskolni. Sőt, hát mostanában partról azért. És megvan a halecunk. Hú, de gyönyörű vagy. Azt a mindenit neki. Kegyetlen gyönyörű vagy. Úristen, hát ez 15 plusz, én azt mondom, alig bírom el. Valahogy megpróbálok fotózni. Nézzétek, ott a... És ott a gáb. Ugye, amit mondtam, kötöttem. Előke, tiszta nyálka. És a legjobb akadás. Hú, de gyönyörű vagy. Na, valahogy megpróbálok fotózni. Hú. Sűlőzés a körösön. Ő nem tudott róla. Vannak még itt ajándékok a sebes körösben, de nem bírom el. Gyönyörű arc. Na, mehet vissza itt a Hari, egyszer még megmutatom. Így akkor gyönyörű körösi harcsa. És mehet is az útjára. Brutál jó küzdelem volt, de mehet is az útjára. Gyönyörű. Hát, ez így a nap végére egy brutál meglepetés volt. Nagyon örülök ennek a harcsának. Ez a körös tartogat igazi meglepetéseket. Hát ez most tényleg meglepetés volt, mert szűrőzni jöttem. De ez jó peca volt.